Hogyan válhatsz pillanatok alatt profi ékszertervezővé? A Nurdia legújabb fejlesztése, a 3D karikagyűrű tervező, egy igazi 21. századi élmény, szóval ha már a tökéletes eljegyzési gyűrű megvan, akkor jöhet a karikagyűrű és a nagy nap. A tervezőben férfi és női modellek egyaránt elérhetőek, melyeket párban, de akár egymástól függetlenül is tudtok szerkeszteni, a klasszikus vonalon maradva, vagy akár modern kivitelben is. Labrongyémántal vagy gyémánt nélkül is választhatjátok a gyűrűket több 100 variáció közül, mindent a saját igényeitekre szabva, a már megszokott Nurdia minőségben, Nurdia árakon, mindössze 3 hét alatt. Ráadásul egy bevezető ajánlattal is készültünk nektek, ugyanis minden megtervezett karikagyűrűre egészen az év végéig, azaz december 31-ig 30 000 forintos kedvezményt adunk. Nálunk tervezed vásárolni álmai eljegyzési gyűrűjét, vagy talán már meg is volt a ti Nurdia pillanatotok? Ez esetben még jobban jártok, ugyanis ha nálunk vásároltad, vagy esetleg tervezed vásárolni az eljegyzési gyűrűt, akkor minden gyűrű tervezőnkben megalkotott karikagyűrű pára 50 000 forint kedvezményt adunk. Elsőre talán kissé bonyolultnak tűnhet, de nem csoda, hiszen ezt a precizitást, ha valami, életetek egyik legfontosabb ékszere igazán megérdemli. Használjátok otthonatok kényelméből, még egy közös programnak is szuper lehet, de természetesen szakértő csapattal várunk benneteket bemutatótermünkben, hogy segítsünk a tervezés minden lépésében. Személyes vagy online konzultációra foglaljatok időpontot weboldalunkon, és ha már ott jártok, ne felejtsetek el feliratkozni sem az azonnali kedvezményért és a VIP infókért. Látogassatok el weboldalunkra, vagy várunk benneteket személyesen bemutatótermünkben.